Kedves nézőink, bizonyára sokan tudják, hogy a 30Y nevű zenekar alapító testvérpárosa Beck Zoltán és Beck László Ajkáról indultak. A testvérek szeptember 12-én koncertet adtak Budapesten az A38-as hajón, ezen a koncerten a testvérpár vendégeként az ajkavárosi Bányászfúvós zenekar is fellépett. Mi is ott jártunk a rendezvényen, kérem tartsanak velünk! Vízbe haladt az égen hely, és rajta csillag a nap a fény, anyába lélek, apába én, mondjuk én így osztom el. Lyuk van, de ver tovább. Toronyba harang, harangba tél. Földön alszik, felhőkben él. Mondjuk én így osztom el. Beck Zoli és Beck Zaza már az Ajkai Körök nevű formációban is együtt zenélt a 90-es évek második felében, aztán a testvérek Pécsre költöztek, ahol megalapították a 30Y zenekart, amivel bejutottak a magyar könnyűzene élvonalába. 11 év 30Y-os tevékenység után 2011-ben elkezdtek kettesben is zenélni, aminek eredményét 2013-ban egy lemez és egy miniturné formájában osztották meg a közönséggel. Volt egy olyan időszak, amikor azt hiszem, hogy elvesztettük úgy közösen mindannyian, 30Y-ilag is, magánemberileg is azt, hogy mik azok a válaszok, amiket adhatnánk azokra a kérdésekre, amik akkor felmerültek. Aztán lett egy ilyen tök praktikus megoldás, hogy végtére is az Olival ott elkecsültünk a próbaterembe folyton, és aztán az lett belőle, hogy akkor legalább ketten elkezdtünk zenélni. És lett belőle ez. Semmi előre megfontolt szándék nincsen benne. Szántsatok fel minden erdő, váltsatok le minden. Úgyis eldől, minden eldől, minden sarkon álltam már is, minden lépcsőn ültem. Úgyis eldől, minden eldől. A 30Y 2005 és 2010 között gyakorlatilag folyamatosan koncertezett, miközben a tagok civil munkahelyükön is helytáltak, illetve a Beck testvéreknek már szülői feladataik is voltak. Ez az időszak hullámvölgybe vitte a zenekart, bár a közönség számára ez nem feltétlenül volt látható. A zenekaroknak néha el kell jutnia odáig, hogy megpróbálják értelmezni újra és újra önmagukat. És az, hogy egyébként a zenekar persze sikeres zenekar, 30Y meg minden, de az, hogy milyen egy zenekar, amit kívülről látunk, vagy milyen egy zenekar, amelyik egyébként a próbateremben találkozik, együtt zenél, gondolkodik a világról, és azt megpróbálja valahogy zenébe megfogalmazni, az két nagyon különböző dolog. És az nagyjából világos volt a 2010-es évek elejére, hogy a 30Y azt tudja, hogy ilyen tud jó koncerteket csinálni, tud 30Y dalokat írni, szóval hogy azzal tud valamit kezdeni. De valahogy az történt, hogy azt a fajta játszmát nem akartuk játszani, amelyik aztán a zenekari életünket odáig köti meg, hogy gyakorlatilag reprodukáljunk egy olyan 30Y-t, amelyik a fejekben él, akik hallgatnak bennünket, hanem inkább arra voltunk kíváncsiak, hogy az a zenekar, amit csinálunk, az hogyan képes folytonosan újrafogalmazni azt a világot, amiről beszélni akar. És azt hiszem, hogy 2012 körül ez a zenekarból egy kicsit kiveszett, és azt a fajta Wurlitzer utat meg nem akartuk végigcsinálni, amelyikben a bedobod a 20-as, eljátsszuk a slágereket élmény van, hanem inkább azt gondoltuk, hogy akkor kell mindannyiunknak egy pici levegőt venni,
A 2013-as év egyébként a zenekar életében arról szólt, hogy gyakorlatilag hetente összejöttünk a próbaterembe, és egy egész éven át beszélgettünk arról, hogy merre kéne mennünk, hogyan tudjuk megragadni azt, amik mi vagyunk, és hogy képesek vagyunk-e erre az újraértelmezésre. Az szimplán a szerencsénk, hogy igen, de hogy igen lett a válasz. És valahogy ebben az időszakban mégis az volt, hogy nekünk meg marhára hiányzott az, hogy valahogy ettől elmozdulva próbáljunk megkeresni valami utat. Voltak éppen, és nem érdemes ennyire drámaian venni a történetet, gyakorlatilag annyi történt, hogy az, amit az Zazával kölyök korunkban kitaláltunk, hogy egyszer majd csinálunk együtt valamit, annak itt volt egy ilyen laufja. Nem vágta keresztbe a 30Y útját, a zenekar maga gondolkodós állapotban volt, szóval hogy viszonylag evidens volt, hogy nincs ennél jobb alkalom arra, hogy csináljunk egy bekek ügyet, mint éppen most. És akkor beleálltunk ebbe a dúba. Látod, gyakorlatilag addig is tartott, hogy aztán 2014-től elkezdett a zenekar turnézni, és a bekeket gyakorlatilag be is zártuk, és évente egy-egy koncertet adunk, inkább megmosolyogva ezt az élményt, és újra értelmezve folytonosan azt, amit a bekek csinál. Idén ez az egyetlen egy koncertünk a hajón. Nekem nem mond, én nem értek belőle. Hogyha úgy szeretnéd, tervezz előre. Te még olyan vagy, hogy a szavakban hiszel és nem magadban. Legyél papír vagy a vonal a papíron, vagy csak figyeld, ahogy védeírom. Ezt a rohadt betűt látod, kivégzem. Nekem semmi, neked minden. Egy bekkek koncert sokkal több munkát kíván a testvérektől, mint egy 30Y fellépés, hiszen egy folyamatosan játszott műsor a zenészek kezében van. Zoli és Zaza mégis érdemesnek tartja, hogy energiát fektessen ebbe a projektbe. Hát munkaügyileg mondjuk úgy néz ki, hogy az elmúlt 3 hetet a próbaterembe töltöttük minden nap, és kezdtük onnan, hogy Casio szintetizátortól elkezdve nem tudom miig minden előkerült a terembe, és próbáltuk fogni ezeket a dalokat, hogy ezek akkor tulajdonképpen micsodák. És hogyha innen kérdezed most, akkor ezért éri meg foglalkozni vele, és valószínűleg nem foglalkoznánk vele, hogyha nem látnánk benne azt, hogy ez ezért érdemes. Ez egy kicsit újra előszered ezeket a dalokat, és próbálsz valamit kezdeni a dalokkal, meg a dalok is veled. És hogyha ez így működik, ami mondjuk 3 héttel ezelőtt még kurvára nem volt biztos, hogy ez feltétlenül működik, akkor ez tök jó. És ez egy ilyen, megint egy ilyen út, amit bejárhatsz magadnak, és akkor ott lehet valamit keresni. Csak úgy vége van, hogy új vagy új helyen. Az Ajka városi bányász fúvós zenekar szerepel a bekkek lemezen, sőt meghívást kaptak az A38-as koncertre is. Szőcs Krisztián Kuka, a zenekar karnagya, a 30Y-nal is dolgozott már, az ajkaiság mellett ez is közrejátszott abban, hogy a testvérek megkeresték a fúvós zenekart, és létrejött a közös munka. Hát a Kukát nyilván gyerekkorunkból ismerjük, mint ajkai srácot, a bányász fúvós zenekar egy-két tagját is, az öregebbeket legalábbis, de hát nagyjából ez olyan, hogy Ajkán 1924 óta így néz ki a május 1-e, aztán így néz ki a bányásznap, hogy kivonulnak, és nekiállnak hajnalba fölébreszteni a várost a menetzenéjükkel. Szóval nekünk ez ilyen, kvázi ilyen anyanyelvi szintű zenei élmény, vagy hogy mondjam. És ahogyan annak idején evidens volt a Kukát, mint zenésztársat megkeresni, nyilván teljesen adta magát a bekkek kapcsán az, hogy hát akkor nyilván megkeressük a fúvószenekart, hiszen velük nőttünk föl, szóval így. Nem sokat gondolkodtunk ezen, inkább az van, hogy,
hogyha a bekkekre így rátekintek, akkor abban az van, hogy egy kicsit máshova beszél, és másfajta történeteket mesél el, mint amit a 30Y képes. És ennek meg kell keresni azokat az identitás pontjait, ahonnan el lehet rugaszkodni, vagy ahonnan értelmezni lehet azt, hogy végtér és mi kik vagyunk. És persze egyáltalán nem esünk egybe a fúvó zenekar történetével, vagy hogy mondjam, de mégis jelez valami a saját személyes identitásunkra vonatkozóan is valami fontosat. Szóval azt képzelem, hogy amikor a Bányász Fúvó zenekar megfúj egy hangot, akkor ott tulajdonképp az ajkai gyerekkorunk összes élménye és emléke jelenik meg. És ezeket vagy nosztalgikus ügyetlenségbe tudod fordítani, akkor viszont nincs értelme belehúzni, mert nincsen alkotói értelme. Vagy úgy, ahogyan csináltuk, hogy azokkal a dalokkal, amikkel ma elbeszélünk valamit, azokba a dalokba gondoltuk el a fúvó zenekar jelenlétét és a megszólalását. Szóval azt hiszem, hogy ha csupán egy nosztalgikus igény jelent volna meg bennünk, hogy legyen egy ilyen ajka feeling, és akkor a gyerekkorunk, és nem tudom micsoda, akkor valószínűleg nem keressük meg a kukát, mert kicsit pironkodtunk volna, és azt gondoltuk volna, hogy ez egy nem jó alkotói gesztus. És tulajdonképpen a Kázióra énekelhetnénk Zárai Vámosit is, igen. Mert az legalább annyira az ajkai felnőzésünk része. De az, hogy egyfelől olyan ritkán jön elő az, hogy egy fúvó zenekar tele van alkotó zenészekkel. És azt gondoltuk, hogy éppen az ő alkotó munkájukat akarjuk behívni a mi történetünkbe, hogy meséljenek bele. Mint egy jó kocsmai beszélgetésben, hogy ugyan két csávó beszélget egy asztalnál, de folyton oda jönnek és belebeszélnek mások. És néha azt a fonalat veszed át, néha odaülnek mások és elmesélnek egy történetet. Beleszállnak ebbe a beszélgetésbe, kiderül, hogy vannak közös ismerősök, azokról megint történetek vannak, szóval valahogy azt hiszem, így képzeltük el a fúvó zenekart a bekedbe. Neked, hogyha most a kamerát megfordítod, nézd meg, hogy milyen a szettjük, tehát hogy ezért erre szükség volt ez az egészhez. Hát legalább ők jól néznek ki, vagy ilyen rendesen. A fúvósok eredetileg csak egy dalban működtek volna közre a Bekkek lemezen, ez azonban spontán módon megváltozott. Megkaptuk a felkérést a fúvós zenekar részére, hogy egyik számban vegyünk részt, illetve egy ilyen outro, egy ilyen utózenét írjak hozzá, egy ilyen temetési zenét az egyik számukhoz. Ez volt az első felkérés, de hála Isten egy másik induló is, egy magyar induló rákerült erre a szóló lemezre, azt pedig teljesen véletlen folytán sikerült rögzítenünk, míg közben a hangstúdióban bennültünk, a többiek elkezdtek úgymond idézelbe ökörködni, hülyéskedni, és elfújták az egyik indulót. Ez természetesen a testvéreknek nagyon megtetszett, és egyből gyakorlatilag követelték, hogy fújjuk fel normálisan, és kerüljön hanganyagként a lemezre. Szűcs Krisztián már több formációval is játszott az A38-on, a zenekarnak viszont ez volt az első alkalom. Nagyon izgulnak, úgy, ahogy én is izgulok nagyon. Én a tetőteraszon még nem játszottam, a lenti nagy koncertteremben többször játszottam már, volt szerencsém több koncerten is játszani. És hát egy nagyon nagy dolog, szerintem egy nagyon nagy érzés lesz a többieknek is. Nem hiába izgulnak, ugyanis, ha jól tudom, itt ezen a koncert helyszínen, akár a terasz részen, akár az alsó részen magyar fúvózenekar még nem szerepelt. Úgyhogy gyakorlatilag egy ős bemutató is lesz ennek a műfajnak, a fúvózene műfajának.
hogy ezen a gyakorlat, ha jól emlékszem, tavaly vagy tavaly előtt volt Európa legjobb koncerttermének megválasztva ez a helyszín, hogy ezen a nívós helyszínen egy igazi magyar fúvószene is felcsendül. Nálad is úgy vagyok, hogy megtalál. Nem engem, téged és rád kiáll. Meghoztam, láthatod, most elmegyek. Itt hagyom, ha kell, akkor majd elveszel. És amíg látod, ő létezik. De ne hidd el azt, hogy van, ha ezzel kérkedik. Ha nem kell, és ki az, vadra fog. Eljövök, elviszem, és hallgatok. A Beckek egyetlen idei koncertje előtt arról is kérdeztük a testvéreket, hogy lesz-e folytatás, egy újabb duólemez. A fene tudja, alapvetően az van, hogy 2014-ben összeraktuk az EP sorozatot a 30Y-vel, és az, azt képzelem néha, hogy a Beckek tulajdonképpen egy, ebben az értelemben egy ilyen funkcionalista ügy volt, vagy praktikus ügy volt. Tulajdonképpen, amit az Zazával, a Beckekkel csináltunk, az nem volt más, mint az, hogy a zenekart, a zenekar számára berúgtunk egy ajtót, és azt mondtuk, hogy gyerekek, szerintünk inkább menjünk erre, ez lesz a jó út. Szóval, hogy állítani kell valami igazat, és tök mindegy, hogy egyébként az aktuálisan mennyire sikeres, vagy mennyire nem. Egyszerűen nincs más útunk, mint az, hogy mindig állítjuk azt, amit gondolunk. És hát ugye az nem látszik a lemezfelvételen, meg a lemezen se hallatszik, de egyébként az egész lemezfelvételen ott volt a Papa, meg az Ádi. Végignyomták a Beckek turnét, szóval, hogy ez egy ilyen... Szóval nekünk nem úgy néz ez ki. Igen. Tulajdonképpen a zenekar turnézott akkor is, amikor a Beckek volt. Ez nem válik le, ez a történet. Inkább az van, hogy egyszerűen csak mi voltunk a színpadon aktuálisan. Azt képzelem, hogy mondjuk így mindegyikünk nagyjából ugyanazt akarta, és de kellett a két Beck ahhoz, hogy azt mondjuk, hogy figyelj, akkor most tényleg arra menjünk. Szóval az lesz a jó út. Úgyhogy ilyen tekintetben látod, a Beckeket tényleg a szükség hozta létre ebben az értelemben, hiszen a Beckek kérdése nem a Beckek volt igazán, hanem a 30Y volt az igazi kérdése. És az nagyszerű élmény, hogy a 2014-ben a ilyen erővel és ilyen dalokkal tudott visszajönni a zenekar, és lettünk megint egy jó egyensúlyban lévő erőszenekar, szóval ez volt a csúcs. És most nem a kifeléről beszélünk feltétlenül, hanem a befeléről. A kifelé az olyan, hogy azt mondjátok meg ti, de hogy befelé megvan a... És hát ezt kerestük. Indulat van bennem, pironkodom, látod, itt hever előttem, minden hazugságod van. Itt fekszik a földön minden igazságom. Ne csavard a szót, mert mindjárt hozzád vágom. Ez nem a bánat, ez nem a lelked, ez csak a szükségre, nem szül a rended. Ez nem a bánat, ez nem a lelked, ez csak a szükségre, nem szül a rended. A tükrök eltörnek, a testek papírba, csavarra halusznak, a számok megírva, a földön a padlón, pincébe padlásod, mindegy, hogy nem esik, megálltak látom, mindegy, hogy nem esik, eláznak folyton, és versek el nektem, vakognak a dolgom, ez nem a párat, ez nem a lelked, ez csak a szükségre, nem szül ma rendet. Ez nem a bárat, ez nem a lelked, ez csak a szükség.